Tisztelettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Önök a Péntektől Péntekig című villámbeszélgetést látják, melynek állandó helyszíne a Városháza, állandó vendége, s egyben házigazdája, dr. Puskás Tivadar, Szombathely megye jogváros polgármestere. Köszöntöm, polgármester úr! Üdvözlöm a nézőket! Polgármester úr, szokásos visszatekintésünket a hagyományoknak megfelelően kezdjük az elmúlt hétvégével. Az elmúlt hétvégéből én gondolom az a legfontosabb esemény, ami pénteken történt. 2016 Szent Márton éve. Szent Márton évét itt Szombathelyen is, sőt Magyarországon, sőt Európában, sőt az egész világon úgy kívánjuk megünnepelni, hogy az méltó legyen Szent Márton szellemiségéhez, méltó legyen Szent Mártonhoz. Szent Márton itt született Szombathelyen, és a Szent Márton hegye, azaz Pannonhalma pedig olyan hely, ahol Magyarországon először kezdték el Szent Márton szellemiségét, Szent Márton kultuszát magukévá tenni. Természetesen Szombathely, az a Szavária végig egész fennállása során ezen szellemiségnek megfelelően élt, és ezen szellemiséget vitte tovább. De Magyarországon Pannonhalma volt a második olyan település, amely Szent Mártonhoz köthető. Ezen a napon a Szombathelyi Egyházmegye püspökével, Veres András püspök úrral, valamint a főapát úrral, Várszegi Asztrikkal egy megállapodást írtunk alá. A megállapodás arról szól, hogy megfelelően és kellőképpen kívánjuk megünnepelni Szent Márton évét és ünnepét. Különösen ez a megállapodás egy kiállításról szól, aminek az egyik fele Pannonhalmán lesz, a másik fele pedig itt Szombathelyen lesz. A hétvégi napon, polgármester úr, megnyugtató megoldás született egy lakossági kezdeményezés ügyében. A lakossági kezdeményezés lényege az volt, hogy a készülő kerékpár út, amely a déli város részen ível át, ennek a kerékpár útnak a nyomvonalába esett két fa, és ennek a két fának az esetleges megmentése érdekében volt a lakossági kezdeményezés, és a kérdést megvizsgáltattam. A lehetséges alternatívák közül pedig, mivel hogy volt olyan, hogy meg lehetett őrizni a fákat, természetesen azt választottuk, hogy a fák megmaradása mellett is elkészülhet a kerékpárút, úgyhogy így megy tovább a munka. Kedd óta pedig új jegyzője van Szombathelynek. Károly Ákos kapott bizalmat a jegyzői állás betöltésére a pályázók közül. Károlyi Ákos fiatal kora ellenére több éve dolgozik itt a hivatalban. Végig járta a ranglétrát, hiszen jó néhány hónapja már aljegyzőként dolgozott, és én abban bízom és reménykedem, mint ahogy ezt közösen megbeszéltük, hogy a szombathelyiek érdekében, a polgármesteri hivatal érdekében dolgozunk, együtt dolgozunk, a közért dolgozunk. A szerdai nap pedig egyértelműen a gyerekekről szólt. 11 esztendősek, akik az országos bajnokságot megnyerték. Szenzációs eredményeik voltak egyébként az utolsó körben minden csapatot 10 gólnál több nagyobb arányú győzelemmel utasították maguk mögé. Ez azt jelenti, hogy a nagyokat mondjam, az elődöntőben a Ferencvárost 26-11-re verték, a döntőben pedig a debrecenieket 33-20-ra. Összességében 134 gólt dobtak, és 71-et kaptak. Úgyhogy a góllövésben is nagyon-nagyon jók voltunk, meg a védekezésben is nagyon-nagyon jók voltunk. Nem véletlen, hogy a két legnagyobb tapsot a gólkirály, illetve a kapus kapta. Egy a lényeg, Szombathelyen helye van a Kézilabda Akadémiának, hiszen hallottuk a múlt héten az U8-asok, tehát a 8 évesek, most a 11 évesek országra szóló eredményt értek el.
Tehát az látszik, hogy néhány esztendő múlva, hogyha ezt a munkát folytatjuk tovább, akkor Szombathely kézilabda sportja az ország élén lesz. Az utánpótlás jó, ezt kell támogatni, ezt a munkát kell folytatni, és akkor Szombathely kézilabda nagyhatalom lesz. A csütörtöki nap bővelkedett programokban, polgármester úr, talán kezdjük egy olyan projekt záró rendezvényével, amely 2 éven át tartott. Ez a kormányhivatal és a város egyik intézményének a közös konzorciális pályázata volt. Összességében 120 millió forint értékű volt a pályázat. Ez az áldozattá válás megakadályozására, illetve az áldozat segítésre vonatkozott. Hogyha úgy végig gondoljuk a dolgot, akkor az igazságszolgáltatásunkban ugye van áldozat meg elkövető. Érdekes módon az áldozatokat jó sokáig nem sok minden védte hivatalosan. Tehát ez volt egy cselekmény, annak voltak áldozatai, voltak elkövetői. Ugye a mi semmi jellemző, például az utolsó szó joga, az az elkövetőt illeti meg. Az áldozattal nem nagyon foglalkozunk, pedig hát sok minden kár éri, és sok minden segítségre szüksége van. Nyilvánvalóan a tett, a bűncselekmény őt károsítja. Ezeket a káros hatásokat valahogy ki kell védeni. Na erre szolgált ez a pályázat. Arra szolgált, hogy különböző szervezetek összefogjanak, és a különböző szervezetek összefogását támogatta ez a pályázat, anyagilag is támogatta. Kialakult egy rendszer, az áldozatvédelmi rendszer. Én abban bízom és reménykedem, hogy a pályázat elmúltával ez a rendszer megmarad. Tehát az áldozattal ezután is törődni fogunk. Ha a szerdai napra azt mondtuk, polgármester úr, hogy a gyerekekről szólt, akkor a csütörtökét úgy tudjuk minősíteni, hogy az egészségügyről szólt. Azzal kezdődött a délután, hogy a sterilizálót avattuk a kórházban, ez egy pályázat részeként a sterilizálónak a felújítása is megtörtént. Ez egy közel 380 négyzetméteres területen, mint egy 130 millió forintnyi műszer került elhelyezésre, illetve felújításra. Egy 21. századi igényeknek megfelelő sterilizáló alakult ki a kórházban. A következő a 20. egészségnapok rendezvény megnyitása. Az egészségnapok rendezvényt Szombathelyen a Népegészségügyi Intézet különböző nevei voltak az utóbbi időben, és Szombathely város közösen rendezte, és rendezi immáron 20. alkalommal. Döntően hangsúlyoztam ott is, hogy az egészség ugye nem az egészségügyben születik, hanem az egészség az egy érték, amit nekünk meg kell őrizni. Amikor már az egészségügybe kerülünk, akkor már betegségről van szó. Tehát az a különböző betegségeknek a megelőzése az, ami számunkra a legfontosabb feladat. Na most ezekhez, ehhez a megelőzéshez, ehhez a prevencióhoz nagyon, nagyon jó rendezvény az egészségnapok, és hogy immáron 20. alkalommal kerül megrendezésre. Ez azt jelenti, hogy Szombathely egészségügyi vezetői, népegészségügyi vezetői fontosnak tartják azt, hogy a betegségeket nem csak gyógyítani kell, mert az drága, meg nehéz, hanem megelőzni kell. Következő egészségügyel, vagy egészséggel kapcsolatos, az egészségügyel kapcsolatos rendezvény pedig az esti Semmelweis napi ünnepség a Városházán. Nagy megtiszteltetés volt számomra,
az, amikor 2010 őszén Réthei miniszter úr bejelentette azt a törvénytervezetet, amelynek alapján a július 1-ét, a Semmelweis napot, az egészségügy napját, az egészségügyi dolgozóknak munkaszüneti nappán nyilvánította. Tehát ez 2011-től a köztisztviselők mellett az egészségügyi dolgozók is munkaszüneti napként üdvözölhetik a július 1-ét. Ez mit jelent? Ez a megbecsülést jelenti. A megbecsülést jelenti, hiszen aki az egészségügyben dolgozik, az egy életformát választ, aki az egészségügyben dolgozik, az egy hivatást vállal, egy szolgálatot vállal. És nyilvánvalóan anyagilag úgy tudjuk megbecsülni a dolgozóinkat, ahogy meg tudjuk, de hogy külön tartunk egy Semmelweis napot. Külön szabad napot, illetve hát munkaszüneti napot tartunk az egészségügyi dolgozóknak. Ez egy megbecsülést jelent, egy társadalmi megbecsülést jelent. Itt Szombathelyen pedig 1994 óta a város által alapított egészségügyi díjakat ilyenkor, ezen a napon osztjuk ki az arra érdemesülteknek. A csütörtöki napon polgármester úr még egy szép korút is köszöntött. Skriba Lászlónét köszöntöttem 90. születésnapja alkalmából. Mint ahogy ilyenkor el szoktam mondani, megköszönjük azt, hogy biztosították számunkra, hogy van Szombathely, biztosították számunkra, hogy van Vas megye és van Magyarország, hiszen a szép korúak munkájukkal és munkájuk eredményeként örülhetünk annak, hogy aztán mi átadhatjuk majd ezt a csodálatosan szép várost, megyét, országot utódainknak. A pénteki nap a köztisztviselőkről szól. Mint ahogy az egészségügyi dolgozóknál mondtam, hogy az egy megbecsülés, a társadalom megbecsülése, hogyha munkaszüneti nap a Semmelweis nap, akkor ugyanígy a köztisztviselőkre vonatkozik ugyanez, amikor a köztisztviselői nap, tehát a július 1-e, mely számukra a munkaszüneti nap, egy megbecsülése, társadalom megbecsülése. Külön érdemes beszélni, kis elfogult vagyok ugyan, de hát miért ne tenném a szombathelyi polgármesteri hivatal dolgozóiról, akik munkájukat hivatásként végzik, és munkájukat úgy végzik, hogy segítsenek minél több embernek, minél több szombathelyinek. Hangulat családias. Itt ebben a polgármesteri hivatalban úgy dolgoznak az emberek, és úgy gondolom, hogy ez a legfontosabb, hogy senki nem nyűgnek érzi a tevékenységet, hanem mindenki úgy érzi, hogy jókedvel jön dolgozni. Ha így van, akkor jobb teljesítményt tudnak nyújtani, jobb teljesítményt tudunk nyújtani. Ilyenkor július 1-éhez közel pedig a köztisztviselői napon, vagy sportnapon együtt sportolnak, különböző tevékenységeket végeznek a hivatal dolgozói, szabadidős tevékenységeket végeznek a hivatal dolgozói. Ilyenkor mindig van egy állománygyűlés. Ezen az állománygyűlésen történik meg az elismeréseknek az átadása. Ezek olyan elismerések, amelyek mondjuk a legjobb köztisztviselő, a legjobb technikai munkatárs önmaguk közül a dolgozók választják ki. Tehát annál nagyobb elismerés, mint amikor saját munkatársaink közül egyet-egyet kiválasztunk, hogy ő legyen a legjobb, én úgy gondolom, hogy ez a legnagyobb elismerés. Tekintsünk egy picit előre, polgármester úr, nézzük a hétvégét. Hétvégén a hűség túrára kerül ismételten sor. Ezt több esztendő óta Hende Csaba miniszter úrnak a részvételével megtartják itt a hűség falvaiban. Heten vannak ők. Ez azt jelenti, hogy annak idején a Trianon után
a Hétfalu kezdeményezte, hogy utána Ausztriához sorolták őket, hogy kerüljenek vissza Magyarországra, és ez a Hétfalu megkapta a lehetőséget arra, hogy Magyarország falvai maradjanak, Magyarország területe maradjon az a 7 település. Na most ezeken a településeken esztendők óta a Klapka lovas hagyományőrző csoport végig lovagol. Megáll minden településen, és minden településen az első világháborús emlékműnél koszorút helyeznek el, emlékezvén az első világháborúra, emlékezvén a trianoni békediktátumra, és emlékezvén arra, hogy eleink között voltak olyanok, akik a békediktátumnak a megváltoztatását eredménnyel javasolták. A vasárnapi nap a Szent László jegyében telik el. A Peluska Mária Horváth Zsidányi zarándokhelynél lesz egy szintén Honvédelmi Minisztériumi rendezésben zajló ünnepség, ahol a Városmegye képviselői vesznek részt, illetve a Honvédelmi Minisztérium képviselői, hiszen Bíró Püspök úr celebrálja a misét. Ez az egyik Szent László napi ünnepség, a másik pedig Zanaton zajlik. Zanatnak ugye az 1500-es évektől kezdve Szent László a védőszentje, a zanati templom titulusa is Szent László, és egy ünnepség sorozattal emlékeznek Szent Lászlóra. Szólni kell a civil kezdeményezésről. Van egy éppen most 20 éves zanati kulturális egyesület. Ez a zanati kulturális egyesület az, ami ennek a fő mentora és szervezője ennek a rendezvénysorozatnak és a 4 napos rendezvénnyel tisztelegnek Szent László emléke előtt, illetve tisztelegnek a saját őseik előtt, hiszen a közösség igazában úgy közösség, hogy a zanati városrész ezzel a kulturális egyesülettel, ezzel az ünnepség sorozattal egy egységé kovácsolódott városrészt jelent. Polgármester úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen a figyelmet. Kedves nézőink, Önök a Péntektől Péntekig című villámbeszélgetést látták. Műsorunkkal legközelebb egy hét múlva találkozhatnak, majd tartsanak akkor is velünk. A viszontlátásra.